énekeljük a mennyből az angyalt, jó? Tessék? Na most! Aha, most mindjárt rázadjuk a mennyből az angyalra, jó? Mennyből az angyal, eljött hozzátok, szerintem raktad egy szíves, és akkor oda tesszük rá, jó? Gyertek, és éppen egymás mellé álljátok be, egy vonalba. Adi Ámcsi Toma, szia Adi Ámcsi! Kicsit osztalgiázol te is. Akkor egyből rakjátok is te oda lányok, jó? Ugye a medlelmet is. És hogy mi lássunk és próbáljuk. Ide, ha itt lesz. Szóval ott jó lesz, igen. Jöldi, bocsánat, a cipővel vagyunk, nem vagyunk rá, hogy készüljük. Nem baj, gyertek, nyugodtan. Dicsőség Jézusnak! Ezzel kívánok jó napot az egész háznak, a házigazdának meg az apróságnak. Kis Jézus nevében Betlehemet járunk, hogy be is ühessünk szívből, ezt kívánjuk. Szabad-e a kis Jézus dicsérni? Szabad. Gyertek be, angyalok! Mennyből az angyal, eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehemben sietve menném, lássátok, lássátok. Barátaim, siessünk Betlehembe, ott találjuk a kis Jézus nagy vígörömmel. Istennek fia, aki született, jászolban, jászolban, ő lesz a néktek, üdvözítőtök, valóban, valóban. Vagyok Betya, az apám sem volt más, ostor kütyeg a vállamon, mégpedig karikás. Ma reggel az erdőben járkáltam, és fényes angyalokat láttam. Hallottam hirdetni Jézus születését. Engedjék meg hát nekünk, őt a házban dicsérni. Állj félre, barátom, én is hogy beszéljek, ilyen nagy kófisztól nem is igen félek. Apám híres kardja villog a kezemben, bátorság csillog a ragyog a szememben. Én is szeretnék a házigazdától kérdezni, megengedi-e nékünk a kis Jézus dicsérni. Igen. Jöjjön bekent, öreg apó, megfázik odakint. Nem megyek, mert félek, hogy a hétméteres kóbászt a nyakamba akasztják. Ne féljen, kent, nem olyan könnyen osztogatják itt a kóbászt. Jöjjön bekent, öreg apó. Nem megyek, mert félek, hogy a teli kulacsot a kezedbe nyomják. Jöjjön bekent, nincs itt annyi bor a házigazdának. Jöjjön bekent, öreg apó. No, jól van, bemegyek, de nyissátok ki az ajtót, mert sehol sem lenne a kilincset. Vigyázzon, kedvere apu, mert itt egy 77 méteres nagy gödör van. Hopp, istók! Na, megjöttem. Szerencsés, lencsés, füstölt kolbászos jó estét kívánok. Hát, ti fiaim, ideben csak esztek, isztok, szegény öreg apátok penésze szakállára nem is gondoltok. Se nem eszünk, se nem iszunk, se nem dorbézolunk. Mi mindig csak magára gondolunk. No, bejártam Ázsiát, Amerikát, Afrikát. Mégse kaptam sehol egy pohár pálinkát. Adjatok egy kis bort, hama. Itt a kulacs, jól csak öreg apám. Lám-lám, ilyenek vagytok. Szegény öreg apátoktól csak üres kulacsot adtok. No, énekeljünk valamit. Betlehembe, gyere pojtás, ott lesz néked jó lakás,
Nem kezdünk el kapálni, kapálni, mégis fogunk bort inni, bort inni. Rázd meg öreg a bundát, ott potyogjon a bolhád, te megbetyár azt a szűrt, hogy felegyen a tetű, a tetű. Tud-e hát Kent az óra járásához? Na már hogy ne tudnék az óra járásához? Hát hány óra van, Dom? Három negyed ződre, feküdj le a földre! Pásztorok, hol vagytok? Talán mind aludtok. Gyorsan felsekenjetek, Jézus előtt legyetek. Jászolban, szarmában, bebakarva fekszik rongyos pólyában. Áldott gyermek szenved már kis korában. Nos, a juhászok fenn a hegyekben, nyájak legelnek lenn a völgyekben. Mit mondunk, halljátok és csodáljátok Betlehemben. Nagy fényesség tűnt imént a szemünkben, és egy szép angyal ott fenn hirdette, hogy Jézus született, játszolva tétetett Betlehemben. Megjött már a messiás, menjünk hozzá, jó hajtás. Rázd meg öreg a bundád, fogj egy göndör bárentyát. Viszünk neki disztecskét, főzünk neki pépecskét. Viszünk neki fogját, főzünk be szép, szép notát. Kis Jézus lényben jöttünk ilyen házba. A betyár szeretteink hiába ne rázza. Vegyünk büszkeséggel tovább is, ha lehet, kívánunk-e háznak boldog ünnepeket. Isten áldja meg a háznak gazdáját, töltse meg az Isten pincéjét, famráját, hogy legyen jövőre 100 vagon búzája, szalonnája pedig 20-30 oldalja. Rázd meg öreg bundácskádat, vedd vállalatai bocskádat, haj, úgy elmegyünk, mint a raj. Oda a kombás szalonna, pásztoroknak jó volna, ha még egyszer a gazdasszony elmű simlunk adna. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Nagyon boldog karácsonyt, én boldog új esztendőt kívánok neki Köszönjük szépen! Én azt hittem, hogy csak én írtam pálinkát, de